odnosno formiranje jufki je jedno od najvažnijeg u pripremi ovako domaćeg bureka. Treba da se zna da se testo, sad ćemo mast staviti na stranu, jer mast će nam trebati samo kada već razvijamo kore. Uz pripremu testa, u samo testo ne ide mast. Tehát a tészta elkészítésénél a zsiradékot nem használjuk fel, majd csak a tészta nyújtásánál lesz rá szükség. Tehát ami kell a tészta elkészítéséhez, az egy standard kerek, standard burek, 50 dekás, fél kiló lisztből készített burekhoz, a fél kiló 500-as liszt, 3 deci hideg vagy langyos víz, és 2 kis kanál só. Tehát sós vízzel dolgozzuk össze a listet. Znači, kod pripreme testa trebamo samo pola kilograma brašna, tipa 500, 3 deci hladne ili mlake vode i 2 kaškice soli. Da počnemo, akkor kezdjük. A sót beletesszük a vízbe. És ezt a ezzel a sós vízzel összekeverjük a lisztet. Znači, miješamo pola kilograma brašna tipa 500 sa ovom mlakom vodom. Poliklinika Šarac, Bečej, 021 69 19 Tészta. Evo ovako. Testo se može sad izvaliti, možete kidati po testa. I najmanje 10 minuta se vrši mešanje testa. Elég kemény ez a tészta, de ilyen meg kell hagyni, és legalább 10 percig kell gyúrni. Én ezt a technikát használom, mivel elég kemény a tészta, és elég nehéz gyúrni. A tészta 10 perc gyúrása után már sokkal lágyabb és simán, így be is fejezhessük. Posle 10 minuta miješanja dobijamo glatko, mekano testo koje treba da oblikujemo u loptu i pokušat ćemo da bude ravna površina, sima felülete legyen, ne legyen alja és teteje. Így néznek ki ez a laptaszerűség. Így sad ostavljamo 15 minuta da se odmori testo. 15 percig pihenni hagyjuk a tésztát. Ezt a 10-15 percet, míg a tészta pihen, kellemesen el lehet fogyasztani. Mindahogy ezt ajánlom.
Živjeli svi koji vole burek, a burek szerető egészségére. Megpihent a tészta. Nakon 10-15 minuta testo se odmorilo i sad ćemo napraviti jedan valjak od testa. Egy henger alakú tésztát készítünk, és itt most 4 lapot vágunk ebből, lapnak való labdáčkát. Pravit ćemo 4 jufke. Prvo presjećemo na pola, pa ponovo i ponovo. Jufke ne moraju biti jednake težine, jer i onako će burek biti jedan od 4 kóra. Tehát nem muszáj, hogy egyforma súlyok legyenek, de én szeretem ezt is minél precízebben. Tehát 17,5, 19,5, 21, ebből teszünk ide, 20, még egyszer megnézzük, tehát ez most már 19,6, 19,7, 20 és 19,9. Tehát körülbelül hasonló. Na most ezeket a labdákat újból egy kicsit meggyúrjuk. Onda ćemo razmesiti ove lopte i na isti način formirati loptu jednako, egyformák legyenek. Továbbra is a Normit Rádiót hallgatja, ahol is a Szerb Nemzeti Bank legfrissebb árfolyam listája következik. Ismét gyengült a dinár az euróhoz képest, így az euró részletét 5 baba született, és mind az 5 kislány. És most történik ezeknek a labdáknak a zsírozása. Sad ćemo uvaljati u mast ove jufke. De ahogy mondtam, nem tudom, hogy 15 deka žír elegendő ehhez a burekhoz, znači 150 grama masti ćemo koristiti. Dobro ćemo uvaljiti. Az igazi burek húsos töltésű, azonban nálunk meg van honosodva a gyenge túróval készített burek. Ma húsos burekot készítek. Ehhez a töltelékhez kell egy
nagy hagyma, és körülbelül elég lesz 30 deka darált disznóhús. Ez megvan. Obično se burekom naziva burek punjen sa mlevenim mesom ili sa sirom. Danas ću praviti burek sa mesom. Za to je potrebno 30 deka, 300 grama mlevenog mesa i jedan luk. Húst megsózzuk, körülbelül egy 3/4 vagy egy lapos kávéskanálnyi sóval. Znači posolit ćemo meso sa nepunom kašicom, kafenom kašicicom. Sad može ovo da se prži. Most lehet megsütni ezt a tölteni megvalót. A felhevített olajon üvegesre pirítsuk a hagymát. U vrelo ulje stavljamo i ispržimo luk. Meso je gotovo. Kad dobije braunkastu boju, a hús készen van, mikor megpirul, és nincs piros színe többé. Nakon 3-4 sata možemo razbiti koren. 3-4 óra pihenés után készítsük a lapokat, tésztalapokat, bezsírozzuk az asztalt, a burekosoknak fémből, alumíniumból lévő asztaluk van, burekđije imaju od metala, od aluminijuma stolove, ali dobro je ovo, važno je da je ravno. És akkor kőalakot formáljunk, u obliku krug razvijemo od sredine prema krajevima, tehát a közepétől a szélei felé, és körülbelül itten most, ahogy vagyok, így csinálják a burek készítők is, és akkor itt kezdik el dobálni a levegőbe, ami nekem nem megy, de a szél elérem így is, hogy széthúzásra. Znači burekđije ovdje sad počinju da bacaju testo. Ja to postižem razvijanje kora i bez toga. To ja ne umem raditi. Znači od sredine vučemo ka krajevima. Kör alakút. Ezt az első lapot megcsinálom, a többi 3, tehát összesen 4, ugyanígy kell csinálni, de csak ezt az elsőnél mutatom be. Samo prvu koruću da napravim i sve ostale 3 se isto tako prave. Znači ide se od sredine prema vrhu i nema problema ako se negdje pokide, jer na kraju jedna drugu će preklapati. Tehát ha véletlenül megszakad, az se baj, mivel egyik a másikat takarni fogja. Ez tehát az első, to je znači prva kora. Ezt az elsőt összehajtsuk, és félretesszük. Ovu prvu koru ćemo staviti i ostaviti po strani. És így készítsük tehát mind a 4-et. Félretesszük.
második tészta is készen van, és az elsőt a közepére helyezzük. I druga kora je gotova, stavljamo prvu na sredinu druge i punit ćemo sa mlevenim mesom, polovinu mlevenog mesa ćemo ovdje staviti. Tehát itt most megtörténik a töltése, felét, darált hús felét rátesszük, szépen eligazítsuk. Ugyanezt történik, ha túrósat készítünk. Túrós esetében 350 g, vagyis 35 túró szükséges. Ki van nyújtva a harmadik tészta is. Az első kettőt ráhelyezzük a közepére. Treća kora je gotova i ponovo punimo a másik részét, a tölteléknek is tesszük. Eligazítsuk. És körbe menve lefedjük az első kettőt. Idemo u krug sa pokrivanjem. Sa trećom korom pokrivamo prve dve kao i punjenje. Tehát ez már a harmadik és a teljes. Ezt újból félretesszük, és majd jön az utolsó, a negyedik. Újból desírozzuk, és jöhet az utolsó. Može doći zadnja kora. Ponovo razbijamo kao i prethodne 3 kore. I četvrta zadnja kora je razvučena. Stavit ćemo prethodne 3 na sredinu ove četvrte zadnje kore. Na isti način se radi. Tehát kész a negyedik, és ugyanúgy betakarjuk körbe menet, hogy kerek alakú burekot kapjunk. Zadnja kora se stavlja. I pripremljen burek készen van, el van készítve. Hát nekem egy kapott burekos alumínium tálca van. Kell majd egy újat venni, csak nincs szentán. Ezt jól bezsírozzuk. Különben ezek a burekos tálcák, sütők 28 cm-től 36 cm átmérőjűek, és alumíniumból vannak. Za pečenje bureka to su posude tacne prečnika 28 do 35-6 cm i ovo se sad stavlja za pečenje 20 do 25 minuta na temperatúru 230 stepeni Celsiusig. 230 fokon sütöm, ezt 20-25 percen keresztül. Így néz ki a kisült burek. Tako izgleda gotov burek. Sad se burek ostavlja 10 minuta da se malo ohladi
I onda ćemo prevrnuti i rezati. Ne treba izneti na hladno, jer se gubi korica. Tehát nem szabad hideg helyen vinni, mert a ropogós tésztaréteg elernyül. Elmúlott 10 perc, prošlo 10 minuta i sad ćemo okrenuti moštalčariću. És most kaptuk meg a burek valódi alakját és kinézetét. Sad smo dobili pravi izgled tog domaćeg bureka. Sad se može to presjeći, felvágni pašur, finom ropogós, említettem már, ugye, hogy ez húsos, de a túrós bureknál ugyanígy csináljuk a túrós burekot, csak egy kicsit több túróval, tehát 35-ával, míg a hús 35-ával. Szépen lehet szellentezni, és volt, aki már mondta, hogy jobb is, mint az igazi burekosnál, talán azért, mert nincs kisajnálva belőle az anyag. Neki su mi rekli čak da je bolje nego pravi burek iz burekdžinice, verovatno zbog više mesa, odnosno materijala koje sam stavio. Evo, znači ovako to izgleda. Prijatno svima i želim i vi da probate. Mindenkinek jó étvágyat kívánok, és próbáljátok meg ezt utánam így megcsinálni.